Na mi ez az ócskaság, ember? Tudod, mennyi ideig építettem el? Elég fos ahhoz képest. Csak meg, látod, itt van a piros jelzés, én ezt megpörgetem. Ez az első pörgés. Na, hol áll meg, hol áll meg? Ez a TikTok. Ez a TikTok. Ez a szerencsétlenség, ez néz. Jó, az a baj, hogy a lehető egyik legszarabbat húztad ki. Te pörgetted? De neked pörgettem. Ez hülye. Na, a kérdésem, hajlott, hogy összefessem a pólót, vagy eltörhetem valamilyen cuccot? Hát ez tényleg full mínusz ez a videó. Én nem hagyom, hogy összefesd a drága pólóm, ember, hülye vagy? Törj össze valamit inkább. Vagy a feladatokat csinálja meg ő vagy én, vagy a cuccokat törjük össze. Törjük össze a cuccot, én nem fogok festégezni azt. Választhatsz a fegyverek közül, hogy melyiket válasszon. Reszelőt választott, Alex. Nem is mondtam semmit, de jó. Ez egy ócska ventilátor, ami működik, csak kellett hozzá értéket. A kamerát ne Eset tőd. ügyetől. Kamerát ne tőd. Nope. Be akar ölni. Ez széttörött. Ne, a drága ventilátor. De vas van? Nekem kell a csapás. De vas van? Hagyjuk már be az ócska vasba! Ember! Van pörgetek, leszakad, akkor mi A van? titok. Ez szarpörgetés. Hát mert ócska pörgetjük. Sok? Mi ez a sok? Hát ez most az, hogy vagy megsokkolsz, vagy széttöröd valami. Sokkold meg. Sokat kérsz, hogy törjem szét a csontodat. Nem tudom, nem akarom, hogy szétsokkolj engem, úgyhogy törjél szét valami. Ebbe vannak az elektronika cuccaim, vannak benne jó dolgok, úgyhogy kosan döntsd el, hogy mi megtöröd szét. Ugye nem rakták kotont belé. Ez kell nekem, ez mi az? Oh, Virtual reality. Neked mióta van ilyen? Wow. VR szemüvegem. Tényleg ezen nézted a felnőtt tartalmait? Csak megpróbáltam. Akkor mit csináltál ezzel? Ezt most szét kell törjem? Ezek szerint? Full mínusz az a csávó. Csak azt, hogy tudjátok, nem hagyunk semmilyen szemetet a mezőn. Ja, amúgy ez az én kertem. Wow. Szívsz most, akkor átszívsz, hallod? Mit ad a végzetkereke? Kérdőjel? Mi az a kérdőjel? A kérdőjel, azt tudjátok mit jelent? A mai videó szponzora a World of Warships! Köszönjük szépen, hogy támogatta ezt a videót. Tudjátok, minden elektronikai cucc egyszer elavul, tönkre megy, újat kell venni, ezért ennek a videónak a támogatója a World of Warships, amivel megvehessük az új elektronika cuccokat. Ha még nem ismernétek, ez egy online csatahajós taktikai játék, amiben te, vagy akár te is együtt tudtok játszani csapatban az ellenség ellen. Nem mondod? Ellenség ellen. Persze! Én a barátaim ellen szeretnék A játszani. grafika gyönyörű, a csatahajók részletesek, és több mint 400 hajó között tudtok választani. Te ott kezdj el számolni. A csaták taktikusak, stratégiákat kell használni a nyerni. Kaphattok 200 dublont, 2 kemény csatahajó, 2,5 millió kreditet, 20 Restless Fire kamuflást, igen, és 7 nap prémium fiókot. De csak az első alkalommal regisztrálóknak. Na, te, hányig számoltál el eddig? 132-nél tartok. Na, de most már vissza a videóhoz. Jó, akkor tessék. Na, Miért sok bazd? azért most meg kell sokkolódjál. Mutasd, hol a Jó, sokkoló. akkor sokkoljál Hol a meg. sokkoló? Melyik a sokkoló? Nem, a pirossal, bocsi. De egy Kettő. Na, még egyszer. Watch. Yeah! Jó! Ez mi az, egy cerka? Ez egy golyó. Most vagy kapsz egy golyót, vagy eltöröm valamit. Milyen goly? Jó. Ez egy airsoft fegyver. Ha még nem ismerné valaki az airsoftnak a fogalmát, akkor az airsoft kifejezetten játékra alkalmas fegyver, amit ismétlem, airsoft fegyver. Ha meghalok, beperellek. Te hallgass onnan a távolból. Úgyhogy most Alex fog kapni egy golyót. Készen állsz? Várj. Igen. Vigyázz! Kész! Jó csípett azért. Airsoft, még egyszer. Tiltanák le a videót emberkínzásért. Ezek után már félek odaadni, hogy pörges. De mi ez már megint? Elfelejt. Én szarok rá erre a pólóra, fesd össze. Egy Szíves örömet. festékkel, egy fújás. Itt van a választék. Nyam. A legvirítóbb. Hátul kéred vagy elő? Egy fújást engedek meg. Ábra lesz, jó? Megrághatod itt. De fogom bánni ezt. Az Patrik feje. A két szeme és a púpos feje Patriknak. Most szívsz, ciao. Most szívsz. Meglássuk. Te ott áll. Én nem akarok festéket, hogy törjél szét valamit a utcáink közül itt. Mekkora egy puncs ez a csávó. Azért hoztam. Ez neked hol elektronikai cucc? Nem Az véletlenül került bele.
Hülye vagy. Hülyekai cucc, tudod? Patkolhatok, legyen miből válogatni. Ó, ezek között lesz miből Hát válogatni. de már mindjárt kijátszottuk az egész. Ez egy titkos. Most vagy elmondok egy olyan titkot, ami rólad szól, de eddig nem tudtál róla, vagy hagyom, hogy széttörj valamit. Hát mondjál egy titkot. Emlékszel a 24 órás streamre, amikor a horrorjátékot játszottuk nálad egész Mi van vele 12 órás? 12 órás stream. De nem tudod, amikor kimentél, lefinktam a székedet. Ne haragudj! Játszodva. Titok. Ebből tűnhet. Micsoda? Nem értettem, jó? Nekem már mondták párszor, most tök mindegy, ki nőnemük, torjaidba rakod a 2.3-akat, és az csajűző. Csajűző. Igen, olyan gyerekes a 2.3. Hát de 2.3. Hogy miért nekik mondják el? Ezt pörgesd meg. Meglőhetem segbe őt is. Nem, törj össze valamit. Jaj, a céges telefonja. Nem, Azt a ez még az rohadt. egy legelső érintős telefonom, ami nálam nem megy. Mit csináltál? Hol az aksival? Kocsi azért nincs benne, mert tudom, hogy hugyagyúak vagytok és felrobbantanátok magatokat. De Amúgy minden 12-es telefonja így néz ki, nem? Az iPhone-ok így szoktak kinézni. hogy néz ki szegény telefonom? Ja, amúgy elég szép textúra lett. Ez törés. Most választok egy cuccot, és széttöröm. Mert azt pörgetted. Nincs választásom? Nincs választásmód. Hány ventilátort hoztál? Rendesen szétreszejük. Mit ártott neked a venti? Csak volt ventilátor. PC-t fog... Inkább törd össze a sort. Nem, én választok, mit török szét. Powerbank? Hát ez még jó lehette. Hát az még jó, így. Kezdjük a fő. Ez ilyen szar! Elmes. Ez így adják el a powerbanket. Mondtam, hogy ez még legalább megmarad. Az épp cuccok, amik még el sem törtek. Nem kell több gól, De, inkább töröd vállalod. össze. Megint törés, jó van? Ez mi? Te hülye vagy? Az ikonikus egerem. A cségós SteelSeries hülye. egeredet el akarod? Igazából meguntam. De fúj, ember! Rajta van 600 évnyi csúva, még ki is van fújva a takja belőle. Nehogy összetörj. Igen, kell, más törjél össze. Ez hülye. Hülye vagy ember, ez már össze. Ez hülye. Au! Mint egy pávián. Még ott van a SteelSeries izé. Ez még a gomb. Pörges. Nem itt végtelenség. De nem akarom a pólómat összefestékezni. De most Istvánét kell, hülye. Se, nem érdekel. Na. Tessék, kapsz elő. Figyelj, ez amúgy jobban néz ki. Na.